három angol dal, Tomás for Dirty Bible. Ezeket a műveket Kanadában küldtem, mivel volt egy festő, akit Dirty Bible-nak hívtak, és egy ottani múzeum, aki Torontóban létezik, felkért, hogy írjak az emlékére három dal. Az elsőnek a címe a Song of Friendship, egy barátságban szól. A költő, a testvérek voltak a barátai. Az első a barátságról szól, a második szerepetli, tehát egy saját kép, amit Florinia Csagányra fog előadni, az első Bedeulerre van, és az utolsó egy Foreverdal című, amit szintén Florin fog előadni, egy szomorú hangvételű dal, mivel a testi haláláról van benne szó, és a barátja a tragédiát, hogy fogja fel az egészet, ezért hallgassák szeretettel. Thank you.
Thank you.
Thank you.